egy Ferencrendi szerzetes csíksomlyót feljegyezte az ő környezetének kedvenc dallamait, köztük az Apor Lázár táncát, majd a népzene kutatóink serényen kikutatták, hogy hát bizony már Lengyelországban és Németországban is különféle kódexekben a 16. században megvolt, tehát valószínűleg onnan származik. Múlt héten, 2 hete, úgy valahogy tartottam egy előadást a Zenetudományi Intézetben, és bemutattam ezt a nótát is, és bizony azt tanácsoltam a kollégáknak, hogy ennek a dalnak a származását egy kicsit keletebbre tolják. Sörme. Bızыңıdan bölük atlı tebredili. Oy oy, Alajorta kara sudan atlandılar. oy oy, Alalayda azıkların jaratmalla. oy oy, Alalayda donbayuğa jayıldılar. oy oy, Ol donbaydan etken 59 jörme. oy oy, Jörmeleni sanadım da biri yok. oy oy, Jörmerler kaşımavkadan tiri yok. oy oy, Bılay ağır jörme ötüp görünmegiz. oy oy, Ana şarga o sagatga börünmegiz. oy oy, Meni jörmen baganadan bazık idi. oy oy, Ana şarga bir karınga жазık idi. oy oy, Meni jörmen mal teşekke jük boladı. oy oy, Anı algan üyü bülle tüp boladı. oy oy, Jau jağılıp urlaganımı bildirdim. oy oy, Ullu kapıp men ağzımı küydürdüm. oy oy.